Hello, sziasztok! Ez itt Kerberus. És azért jelentkezem, mert hogy az elmúlt nap eseményei eléggé nagy és komoly fordulatot vettek az EP pályafutásom alatt, hogy úgy mondjam, hogy én többször jeleztem, elmondtam, hogy nagyon jól érzem magam a klánomban, és ezért nem is szándékozok váltani. Hát ez az állapot tartott kerek 696-os napig, azaz majdnem két éven keresztül voltam az eredetileg Titan Stompers nevezetű klán, majd a Rooks and Misfits nevezetű klánnak a tagja, később társvezetője, co-leadere. Hát igenis, két év hosszú idő, ez alatt pedig jócskán a tagjaink jelszálingoztak. Az eredeti garnitúrából tulajdonképpen nem maradt senki, csak jó magam és a vezető Carefree barátom, akit nagyon-nagyon szeretek, megkedveltem, illetve hát a core members, azaz az alaptagok közül voltunk egy páran, de nyugodt szívvel állíthatom, hogy maximálisan ez az öt húzóerő és vezér egyéniség, aki vitte a hátán a klánt, és egy picikét belefakultunk ebbe a történetbe, mert mind ilyen motiváció nélkülévé vált az egész. Én jeleztem a streamem napján, ugye ami november 1-én volt, azaz Minden Szentek napján, és ezt követte a Halottak napjának a borzasztóan testhezálló eseményei, a napok eseményei. Ugye 45 tokenből látottátok, hogy egy kerek nulla nítet sikerült kihoznom, és ezzel bizonyítottam is, hogy minden mítosz az alapvetően mítosz jellegű, nem számít, hogy most éppen az első másodpercekben húzok vagy sem, de valakinek láttam Facebookon, fórumon jelezte, hogy sikerült, annak nagyon örülök, most meg nekem nem jött össze a dolog. Egyelőre nem nagy a pánik, ugyanis jön Wonderland, és tényleg hosszú hónapok óta tulajdonképpen erre és teltok eseményre gyűjtöttem a gyémántjaimat, úgyhogy Wonderlanden még egy jó pár pult megejtek, és főleg így, hogy nincs meg nét, az adja magát. No, de nem igen szeretnék kapkodni, szóval elsősorban visszatérnék erre a klánváltásra. Szóval aznap én jeleztem a klán felé, illetve már ezt megelőzőleg egy pár nappal, hogy a közeljövőben elképzelhető egy váltás részemről. Szeretném még kipróbálni magam, hogyha már ennyit játszottam két év után egy komolyabb szinten, hát az a komolyabb szint az azt jelenti, hogy nem 12 csillagos, hanem esetleg kipróbálni, milyen az a 13-14 csillagos titánt ütni, és egyre frusztrálóbbá vált az is, hogy folyamatosan bent maradtak az zászlók, persze mi ezt lazán kezeltük, hát az átlag életkor azért az mondhatni 40-50 között volt, megesett, hogy WC-be esett a telefon, megesett, hogy ellopták, megesett, hogy valakit kórházban fogtak, úgyhogy nyilvánvalóan az élet így közbelép, de a fő probléma az abból adódott, hogy a motiváció az nagyon, nagyon elszállt, nagyon kevesen voltunk igazán aktívak, és én ezt jeleztem Line-on, ezt az applikációt használtuk, majd pár napra rá, és az volt Minden Szentek napja a cseten is, hogy senkit ne érjen váratlanul, hogy a közeljövőben valószínűleg kipróbálnék valami mást, valami újat. Saját magam szempontjából is, nem feltétlen az achievementek, azaz az elérhető, játékon belül elérhető dolgok miatt, de egyszerűen vérfrissítés szempontjából. És képzeljétek, úgy tűnik, hogy így nagyjából kimondtam azt, amire sokan gondoltunk, hiszen egy srác, egy lengyel srác, aki szintén co-leader volt, ez ezen nagyon kiakadt, ami nem kimondottan rajtam, csak úgy gondolom, hogy ilyen bizalmi problémái lehetnek az illetőnek, a srácnak, mert először kiborult, aztán belátta, hogy hát ez így nem szép. Majd ezt követően egy olyan esemény történt, hogy a klán vezetője Carefree átadta nekem a leaderséget, az irányítást, mint hogy
mutatom, mint hogy becsaljon a csőbe húzzon, és hogy tulajdonképpen, hát nyilván nem jön a magyar szó a számra, csapdába ejtsen, ugye leadershiggel, nem lehet egy az egyben kilépni mégsem. És az a vicc, hogy igazából ezt egy poénnak szánta, de ezen meg még inkább kibukott a bizonyos illető, akit említettem, és így kilépett. Nem igazán látszik tudta elviselni a gondolatát, hogy ez a kis családias légkör, ami egyébként megvolt, hogy ez így megbomolhat. És ez ilyen abszolút lavinát indított el, aminek következtében én is úgy gondoltam, hogy akkor innentől kezdve nincs értelme húzni a dolgokat. Persze akadt olyan a játékon belüli bátyó, aki írt, hogy abszolút és maximálisan megért neki is az az érzése, már jó ideje, hogy ez így egy icipicikét kezd fakultán unalmassá és kellemetlenné és olykor-olykor válni. Ezért ő is mindenképp lépni fog. No. És ott tartunk, hogy ugye anyadika van. November 5-e, ugye ez 4 nappal ezelőtt történt, ez az esemény sorozat, és a pár héttel ezelőtt még 30-as főből álló klán a mai nappal már csak 11-etlen egy. Hát 30 főből 11 fővé zsugorodott, és ebből a 11 főből is egyértelműen vannak ott még karakterek, akik már vagy inaktívak, vagy egészen biztosan váltani fognak. Úgyhogy úgy tűnik, hogy tényleg vagy beleéreztem ebben a dologba, és hogyha valami szilárd és stabil lett volna, akkor csak azért, mert én bejelentem, hogy valószínűleg a közeljövőben, hangsúlyozom, elhagyom a klánt, akkor ez nem hullik darabokra. Úgyhogy úgy tűnik, ez törvényszerű volt. Igazából minden csoportban, családban, és ahol kettőnél több ember létezik és leledzik, ott vannak bizonyos csoport dinamikai folyamatok, és sokszor ezek az események elkerülhetetlenné válnak, úgyhogy ettől függetlenül egy picikét szomorkás a történet, és ezért is ez a nagyon kemény szépia effektus. Mai nap is egész nap esik az eső. Én gyorsan kreáltam egy Kerberus Parlangia nevezetű klánt, csak hogy a titánládákat tudjam tölteni, és igazából, mivel életben nem voltam klán nélkül, meg soha nem váltogattam a klánjaim között, azért ugye úgy gondolom, hogy nem olyan régi pacs után változtattak, mivel hogy én még ilyenre nem találkoztam, hogy azon jobban nem lehet a titán ládát 8 vagy 12 óra talán még inkább büntetéssel folytatni a titánlát a töltést, úgyhogy csűnött egycsillagos titánt kellett lecsapni, és mivel hogy így az utóbbi időben már így érdeklődtem, meg így a skacokkal, akik nagyon rendesek és barátaimnak mondhatom őket, kitartottak így végig, meg így követtek. Ugye együtt próbáltunk gondolkodni, hogy hova lehetne lépni. Ezután, ha már egy erősebb, vagy legalábbis aktívabb, mindenképpen aktívabb klánt kerestünk volna, akkor nyilván olyan klánt kellett megcélozni, ami potenciálisan üti ezt a nagyobb titánt, vagy már éppen benne van, éppen leledzik. Itt nyilván konkrétumok nélkül, csak így a kulisszák mögül annyi, hogy több klán szóba jött, valahol nem volt annyi hely, üresedés, amennyien mi lettünk volna, valahol volt is éppen üresedés, de addigra meg az történt, hogy ugye alakult ez az új kis klán, amelyben több ismerős is addigra belépett, illetve az otya barátom is mondta, hogy ő igazából ezt ki szeretné próbálni. Ha meg már együtt tudtunk boilizni, akkor ez a legkevesebb, hogy nyilván én is beszéltem illetékesekkel, illetőkkel,
és ez a szimpatikus új kezdeményezés, hiszen nagyon hasonló körülmények között alakult, mint ahogyan én zártam az ezelőtti klánommal a karrieremet. Ők is újra szerveződtek, és is ez így nagy egészben adta magát, hogy akkor próbáljunk valami újat együtt felépíteni. Jelen pillanatban ott tartunk, hogy nem egy csillagos csűnöt, hanem két csillagos csűnöt titánokat pöckölgetünk. Én azért megmutatom, hogy melyik az a titán. És közben remélem, hogy nem szaggat nagyon ez a dolog, mert én így a jobb felső sarokban, ahol van az X, folyamatosan pauzézgatom, állítgatom le a vidit. Szóval ezzel a kiváló harcos társasággal ütöm jelen pillanatban a titánunkat. Egyébként teljesen poén, hogy egy icike-picikét lazábra lehet venni a figurát, arról nem is beszélve, hogy nem hat ember aktív, meg kommunikál ugye egymással, hanem 30, úgyhogy körülbelül kerek 60 másodperc után kellett némítanom a messenger chatet, mert epilepsziás rohamot kap az, aki nem teszi ezt. Szóval ez a csapat pedig hát nyilván azért már tudjátok, a CVAK, pozitív gruppen társaság, úgyhogy egyelőre ez a helyzet, és még vagy 15-ször leállítottam. Egyébként ez nagyon rühellem, de képzeljétek el, nincsen más. A felvevő programot szeretem, az AZ Recorder egyébként. Főleg, hogy ilyen szép portréképet is itt tud készíteni, eddig ezzel nem szoktam kamerázni. Csak hogy van ilyen póz, ugye leállítás opció a jobb felső sarokban, ami nagyon hasznos tud lenni. És illetve nagyon el is toszták, hogy nem lehet beállítani, vagy legalábbis néztem, próbáltam, egyelőre nem sikerült, mert így akárhányszor ki akarok valamit x-elni, leállítódik, majd újraindul, ami azért eddig úgy nem szokott így látszódni a videókon, csak engem idegesít halálosan. Szóval összegyűlt a 30-as létszám, igazából elég ügyesen, egyelőre mindenki várja a nagyobb titánok érkezését, és ahogy számítgattam, cirka szilveszterre lehet, hogy már nem a nyomorult titánokat fogjuk ütni, de egy kisebb fajta gyászfolyamat azért is zajlik, legalábbis nálam mindenképpen. Egy páran jeleztetek, írtatok, aranyosak voltatok, hogy gyorsan, váratlanul ért ez a váltás. Igazából bizonyos szempontban engem is, mert tényleg nem így terveztem, de minden esetre így alakult, és tökre jó, hogy ismét egy aktív társaságnak a részesének lenni. Úgyhogy ez egy új kezdet mindenképpen, és próbálok optimistán hozzáállni a dolgokhoz. Szóval a már előzőleg említett Wonderland esemény nem sokára itt van, és mivel potenciálisan 6-5 csillagos hős is van, amit nagyon szívesen elfogadnék, ez mind az 5 csillagos Wonderland hős, illetve a 6. Neath, aki még eddig nem jött, illetve az újabb 3 csillagos Wonderland hős, aki szintén kihúzásra és felhúzásra vár. Ezért mindenképpen Wonderland az esemény, egyébként Teltokon kívül vagy mellett, mert még Teltoknál is jobban megérné nekem Wonderlanden húzni. Úgyhogy mindenképpen ott fogok húzni, és csak hogy mutassak nektek valamit. Igen, próbálom magam így a pozitív gruppára hangolni, mint az már elhangzott, és ez a mai raid ládikája, illetve folytattam magamban egy párbeszédet, és az oda vezetett, hogy lehet, hogy nem csak várni kellene, kérni is, úgyhogy így alázatosan szerettem volna valami jobb kis lootot, mert mostanság nagyon gyatra, és a ládából, a zöld ládikomból ez dobódott, az Epic Hero Token pedig ezt adta,
Úgyhogy őszintén remélem, hogy ez Wonderlanden is aktivizálódni tud. Ez az új energia, ez a megújult energia, ez a pozitív energia. És hogy nekem milyen terveim vannak személy szerint, vagy milyen céljaim. Ugye, hát a Wonderland az egy passzív esemény történet lesz, úgyhogy ez nem igazán rajtam fog múlni. Viszont ami egész biztos az az, hogy januárban jön a következő teátok esemény, és egy ideje elkezdtem gyűjtögetni. Úgyhogy a legközelebbi elérendő célom, igazából nekem a titán másodlagos, ezt többeknek elmondtam, úgy gondolom még, hogy mindig az event, hanem most igazán az event az, ami kifizetődő, hiszen az fix jutalmat ad, és eddig ilyen a játék folyamán még nem igazán volt, hogy valami fix, és zárójelbe tegyük hozzá, jó jutalmat adjon, úgyhogy lehet magasabb szinten olyan csapatokkal farmolni tulajdonképpen Epic Hero tokeneket, illetve felemelkedés tárgyakat. No, de ez a legkevesebb. Ha minden igaz és jól kalkulálok, mert én mindig azért próbálok egy fél évvel előtte járni az eseményeknek, történéseknek, akkor Legendary Top 10 az pár duc ikonját adja, és ha már a World Second, azaz a világ második helyezettel olyan nemesen megszivatott a rendszer, hogy egy nyomorult pár duc avatárt nem tudott adni, akkor úgy döntöttem, hogy most majd bepróbálom a Legendary Top 10-et, és ha minden igaz, akkor a Legendary Top 10 teltokon az a pár duc avatárt fogja dobni. Úgy gondolom, hogy ez kivitelezhető, elérhető számomra, és akkor én így igazából így odafektetném az energiámat, nem is feltétlen annyira, hogy hát nem is máshová. No, erre pedig a Legendary Top 10-re ugye mindenképpen a Dragon Attack sárkány támadásból lesz jó pára szükségem, amiből 170-et gyártottam eddig, de igazából ez még feltornázható, ugye januárig, nem csak hogy januárig, de most van a pillanat 170, Supermana potira van nagy szükség, abból van 154, és ugye nyilván szükség van bomba és balta támadásokra, ezekből szép mennyiséggel van itt, ahogy látjátok, és ugyebár fából és gyökérből is 108-169 per pillanat rendelkezésre, ami azt jelenti, hogy mind Supermana potit, mind pedig sárkány támadást még tudok gyártani, fogok is gyártani, addigra bombából és baltából pedig szinten tartunk. Mindig ami fontos, az nyilvánvalóan a World Energy Flask, abból jelen pillanatban van 44, és az nagyjából marad is addig, még hogyha párat ellövök Atlantiskor vagy event eseményekkor, esetleg egy 56-ra, 50-60-ra feltornázható. És mivel ismét nem tudom kiixelni ezt a fantasztikus kis X betűt, ezért nagyjából azt hiszem, hogy ez, amit mondani szerettem volna. Kívánok mindenkinek, főleg az új és friss csapatnak, csapattársaknak sok sikert, jó időtöltést, szórakozást együtt, és nem sokára Wonderland esemény, úgyhogy hamarosan találkozunk. Sőt, még az is lehet, hogy nem találkozunk, mert ilyen csúnya lebőgés 45 Epic Hero token után, vagy egy nagy kerek nulla nítet húzzak. Lehet jobb lenne a először megejteni a videót, és hogyha nagyon nagy bukta, akkor inkább nem is tárgyalni, nem is beszélni róla. Szóval még egyszer találkozunk legközelebb, addig is sziasztok!